Emberek, ma szlópozni fogunk. Az játékok második rész. Nem tudom egyébként, hogy miért így neveztem ezt a sorozatot. És egyébként kitöltöm majd videót. Kitettem Rivers Networkre, hogy úgy eszkednek egy Firewall City nevű gyerek, hogy csapva. És nyitottam ki a jegyet, mert mindenben, meg az adminok se tudnak segíteni, mert azt mondták, hogy a cserélgetés saját felelősségre megy, ami valljuk be egy kicsit igazuk van, de hát ezt én rohadtul nem értem. Rohadt el, pedig más 23-nál tartottam. Reckon score. Nem érdekel, hogy nem fogok menni 50-ig. Tableten sokkal jobban játszok. Megpróbáljuk szerintem meg tableten is. Megpróbálhatjuk, ha gondoljátok. Au! Faszom. 13-nál tartunk, emberek. Igen, a slope nagyon hangos, tudom. Szóval, ja. Ezért rohadtul közel teszem a mikrofont. Hehe. Szóval, ja. Nagyon hangos a slope. Ezért közel teszem a mikrofon, szóval bocsánat, hogyha nagyon-nagyon hangos lesz ez a videó. Vegyétek le a hangját, hogyha ti úgy halljátok. Én meg majd nézni elbukom! Egyébként bocsi, tényleg hangom van, vagy ilyesmi. Mivel... Na, hát... torokgyulladásom van. Megfáztam. Szóval most hétfőn suli helyett veszem fel nektek a videókat. Ami valljuk be sokkal jobb, mivel én jobban szeretek videózni. Ezzel kell látni. Ezt én is hallom azért. Közel kell húzni a pofámhoz a mikrofont, de olyan hangos ez a slope. Várjál, van egy ötletem. Várjál, lemegyem. Hát nem fogjátok hallani a slope-ot. Most. Remélem nem is lesz copyright. De hát na. Most nem fogjátok nagyon hallani majd a slope-ot. Szóval ja, mindig. Leveszem a hangját. Egyébként srácok. Kérdezem tőletek, írjátok meg kommentbe, hogy ti milyen videót szeretnétek. Hangosat, hogy ahol beszélek, vagy olyat, ahol nincs hang. Írjátok meg kommentbe. Szóval, ja, de most levettem a hangját a játéknak. Írjátok meg a kommentbe, ja, és amúgy írjatok egy pár kommentet, hogy segítsetek a videónak a népszerűségébe. Videókhoz sosem tudom, hogy mit kell ilyenkor mondani. Tudjátok, hogy több embernek dobja ki a videót. Na mindig. Na mindegy, egyébként szóval. Most direkt nem beszélek, mert nagyon koncentrálok. Na szóval, hogy nagyon koncentrálok. Egyébként olyan idegesítő, nem, hogy itt van ez a szóval filmóra jel, szóval, ja.
De mindegy. Mert rohadt életbe. Elbuktam, már kezdek ideges lenni emberek. Egyébként, ha akartok, ti is szlópozhattok. Fent van J8-on, meg kb. Mindenhol. Elnyomkodtam azt a rohadék billentyűzt. A rohadt életben. És megszavazták itt a játékot, értem. Egyébként nyilván nagyban látjátok ezt a szlópot, mert én ugye kedves bandikemmel, igen, kedves bandikemmel úgy vettem fel a videót, hogy beállítottam nektek, hogy ti mit lássatok, mert ha ki van nagyítva ez a szlóp, akkor ez nem lehet irányítani. Mert van valami olyan bug, a játékprogramját nem rendesen írták meg. Szóval, ja. Elegem volt, hihi. Rohadt élek.